egy hatalmas kutya jött be, és ettől nagyon megijedtem. Sziasztok, Tóth Szilvia vagyok, és ez az első YouTube csatornám. Már hogyha nem veszük azt, hogy már szerepeltem az ELTE-vízióban korábban. Az ELTE-n tanulok magyar és média minoron, és idén kijutottam a Groningeni Egyetemre, Hollandiába nyelvészetet és médiát tanulni. Ezt a videót főleg a családtagjaimnak, a barátaimnak és a jövőbeli Erasmusos hallgatóknak készítem, azért, hogy bemutassam, milyen itt az élet Hollandiában, milyen az iskola, milyen a közlekedés és a város. Majdnem lekéstük a repülőt. Ez úgy történhetett meg, hogy éppen a várakozó teremben voltam a magyar szakos csoporttársammal és az ő barátjával, amikor egyszer csak észrevettük, hogy úristen, már 6 óra 15 van, és 10 perc múlva indul a repülő. Úgyhogy elkezdtünk rohanni az első kapuhoz, ami már be volt zárva. És ott volt még egy másik házaspár is, úgyhogy valószínűleg ennek hatására is a lány, aki ott állt, végül beengedett minket. Nagyon kedves volt tőle. Úgyhogy elkezdtünk rohanni, és volt ilyen kacskaringós út, amin végig kellett volna menni, de én inkább csak keresztül vágtam a láncok alatt, mert az egyszerűbb volt és gyorsabb. Ennek persze a személyzet annyira nem örült, de amikor felértem, láttam néhány nevető arcot. Egyébként biztos vicces lehetett a másik szemszögből nézni, ahogy rohanunk a hatalmas bőröndökkel. A repülőúton egy második probléma is előttem állt. Az történetesen, hogy nagyon féltem a leszállástól és a felszállástól. Amikor először repülőn utaztam, másodikban, gimnáziumban, már akkor is nagyon rossz volt. Ahogy rázkodott a repülő, és úgy éreztem, hogy szétszakad a fejem, és hogy én ezt nem bírom tovább. De már kitaláltam rá technikákat, tehát azt mondogattam magamnak, hogy nyugalom, nem lesz semmi probléma, minden rendben lesz, és próbáltam elszámolni 100-ig. Bár egyébként a mellettem ülő nő nem nagyon segített nekem abban, hogy leküzdjem ezt a helyzetet, mert ő nagyon tapasztalt repülőgéputazónak tűnt, csak benyomta a fülest és már aludt is. Én pedig olvastam egy cikket az aerofóbiások típusairól, és valószínűleg én a beszédesebb típusban vagyok, de hát ezt most ugye nem gyakorolhattam. Úgyhogy igazából csak hálát adtam a sorsnak, hogy kimehetek Hollandiába egy fél évre. Aztán amikor megérkeztünk az Eindhoveni repülőtérre, akkor elmentünk a vasútállomásra, és egy napi eggyel 2 átszállással elutaztunk Groningenbe. Onnan pedig busszal jöttem idáig, ahol a hölgy várt, és nagyon kedves volt, készített nekem szendvicset, adott egy kis sárgadínnyét, illetve narancsjúszt, és aztán elmentem pihenni. Majd másnap a kötelező biciklivásárlás következett. Itt Hollandiában mindenki biciklizik, és amúgy is könnyebb lenne úgy felfedezni a várost. Úgyhogy igazából megvettem a legolcsóbbat, amit találtam a vasútállomás melletti boltban, és elindultam körbenézni. És találtam egy nagyon szép utcát, ahol esernyők lebegnek a fejünk felett, és egyébként megtudtam később, hogy itt egyébként máskor csizmák is szoktak lebegni, tehát ezt így cserélgetik időnként, illetve nagyon szép kikötők vannak, és nagyon kedvesek az emberek. Amikor segítséget kértem, mindig nagyon kedvesek voltak és odaadóak, és ha nem is tudtak jól angolul, akkor is próbálták megmutatni, hogy merre menjek. Megkértem egy holland lányt, hogy mutassa meg, merre van az egyetem, és olyan jól kijöttünk egymással, hogy végül meghívott egy holland házi bulira, hétfőre. Tehát az első hétfőben már egy holland házi buliban voltam, fel tudjátok ezt fogni? Mert én nem tudtam, annyira durva volt. És egyébként gondolkodtam, hogy bevállaljam-e vagy ne, de végül elmentem rá. Alig találtam meg a helyet, nagyon sötét volt, már kicsit kétségbe voltam esve, és felhívtam a tesómat, hogy akkor most mit csináljak, meg hát ha esetleg tud segíteni. Amikor is megláttam egy lányt, aki pont arra ment, úgyhogy végül én is beértem, és
egyszer csak egy hatalmas fehér kutya közeledett felém, én pedig annyira megijedtem, hogy beszaladtam az egyik szobába, ahol a többiek voltak, becsaptam az ajtót, és a tesómmal gyorsan közöltem, hogy jól vagyok. A többieknek ez valószínűleg úgy jött le, hogy itt van egy lány, akit még nem ismernek, berohant, és ráadásul egy másik nyelven halandzsázik össze-vissza, és most akkor mi van? Én pedig gyorsan megpróbáltam letenni a telefont, és aztán megmagyarázni nekik ezt a helyzetet. És először nehezen indult be az egész, mert nehéz ugye nyilván angolul beszélni, de később jöttek még többen is, illetve már sokan voltak hajlandóak angolul beszélni, úgyhogy tök jól jött ki az egész, nagyon jól éreztem magam, nagyon sokat nevettem, és a végén már csak azt vettem észre, hogy úristen, már hajnali 2 óra van, és haza kéne menni. Úgyhogy így telt az első pár napom Hollandiában. Remélem, hogy tetszett nektek a videó, ha igen, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok! In the kitchen, whipping. I've been chefing, mix it with my left hand. Water whipping and I'm stirring.